Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy aktuális szerelmi jóslás, ahol feltesszük a három fontos kérdést. Mi az ő gondolata, mit tervez veled, hogyan érzi magát, mit érez irántad, és mit fog tenni. Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kérd tőlem ezt a jóslást. A díjam, mint minden jóslásnál, 4000 forint védikus asztrológiával kiegészítve 10000 forint. Az első kérdés. Mi az ő gondolata, mi foglalkoztatja őt, mit tervez vele, középen látható, itt felül és alul. A 10-es szám jelent egy tervet, mégpedig egy új kezdetet, egy új irányt, egy új életszakaszt. De látható a képen, hogy erőtlen, hogy nincs ereje ahhoz, hogy lépéseket tegyen, vagy ezt közölje veled. Ez lehet külső befolyás is, hogy valaki megpróbálja az ő terveit veled kapcsolatban megakadályozni. De azért odafigyel ezekre a dolgokra, látható, hogy mennyire figyelmes, koncentrál bizonyos témákra, és a kezébe tartja ezt a kardot szimbolikusan, persze. És ezzel a karddal elvágja ezeket a nehézségeket. Lezár valamit. Lezárja a múltat, lezár bizonyos kapcsolatokat, vagy ezt a helyzetet, amikor olyan erőtlennek érzi magát. Amit ez a kard a kezében még jelent, hogy most, miután lezárta ezt, fontos döntéseket fog hozni, és ezt közli veled, mert ez a kép szimbolizálja a levegő elemét, és a levegő eleme utal a kommunikációra. És hogyan érzi magát az itt látható bal oldalon? Kezébe veszi az arany kelyhet. Először még úgy figyelgeti, és ez az arany kehely jelenti az érzelmeket, mégpedig az ő saját érzelmeit, és erre figyel oda. Itt nem csak a ti párkapcsolatotokról van szó, hanem anyagiakról is, munkáról is, és ott is vannak érzelmek, például csalódások. Miután odafigyelt a saját érzelmeire, és tisztában van azzal, hogy szeret téged, azon kívül lezárt bizonyos témákat, és beszélni akar veled, akkor biztos lehetsz abban, hogy átnyújtja számodra ezt az arany kelyhet, hiszen nyitott erre. És konkrétan az azt jelenti, hogy kimutatja az érzelmeit. De vannak még gondjai, különösen ami az anyagiakat vagy a munkát illeti. Itt a képen látható, hogy szorgalmas, jól dolgozik, figyelmes, mások kíváncsiak arra, hogy mit, hogyan végez. Itt ez a két személy, ez a két kíváncsi személy tudja azt, hogy mennyire okos, hogy tehetséges, de nem dicsérik őt. Inkább úgy bánnak vele, minthogyha tanuló lenne, és nem ismerné még ki magát. De nem így van. Ez kiváltja azt, hogy ő csalódott a munkahelyén. Itt lesz egy új irány. Itt lesznek döntések. Ez lehet egy munkahelyi változás, itt vannak a lehetőségek. Amit ez a kép még jelenthet, hogy hol itt van,
hol ott van, hol amott van, mert mindenkinek segíteni akar. Nem tud nemet mondani. Ez jelentheti azt, hogy így érzi jelenleg magát, hogy fáradt és kimerült. Mit fog tenni az itt látható jobb oldalon? Mivel ő még a saját dolgaival van elfoglalva, vagy fáradt és kimerült, és még nem jön, az is lehet, hogy betegíti ez a helyzet, ezért nem tudod, hogy most mi várható. Hiszen itt vannak a korlátozások, és a szemed be van kötve, nem látod azt, hogy mit akar. De megbízhatsz benne, hiszen itt jelenti ez a kártya, hogy nyitott lesz az érzelmeit kimutatni, sőt, itt már látható a mozgás, hogy közeledik hozzád, átnyújtja számodra az arany kelyhet, kimutatja az érzelmeit. És ő is megbízik benned, hiszen számára te vagy itt a királynő, értékel téged, újra a kelyhekről van szó, a te érzelmeidről, az ő érzelmeiről. Itt ez összefűz benneteket, az érzelmek. Csak kell még egy kis türelem és bizalom. Megnézzük, hogy mit mutatnak még a kártyák. Itt ez a lovas hölgy szimbolikusan jelenti a mozgást, ez lehet az ő mozgása is. Hogy feláll, újra meg lesz az ereje ahhoz, hogy előre menjenek a dolgok, közeledik hozzá. Persze ez a kártya jelentheti azt is, hogy fáradt, kimerül, nincs ideje, sok a munkája, és szeretné azt, ha te látogatnád őt meg. Itt a virágcsokor jelentheti a te szépségedet, a jó ízlésedet, vagy azt, hogy egy szép környezetben élsz, vagy jelentheti a kreatív tevékenységet. Amit a virágcsokor még közöl, ez lehet egy ajándék, vagy egy meghívás. Megbízhatsz benne, hiszen a kutya jelenti a hűséget. Ez a férfi hűséges hozzád. Itt a torony jelentheti azt, hogy ő szeretne valamit megnagyobbítani, kiépíteni. Vagy jelentheti azt is, hogy tudatában van a saját nagyságával, a saját értékeivel, és elvárja az elismerést. Amit a torony még jelenthet, egy nagyobb épület, egy hivatalos dolog, egy bírósági ügy, és itt valami útban van hozzá. Például egy szerződés, vagy egy levél. Azt, hogy nem becsülik meg őt, vagy anyagilag kihasználják őt, az fáj neki. Hiszen itt van a korbács, valaki korbácsolja őt, ami fájdalmas, valaki tudatosan megbántja őt. Ez lehet egy férfi, de lehet egy nő is. A ravasz róka jelenthet egy negatív gondolatot, amikor úgy érzed, úgy gondolod, hogy
Kötve van a kezed, nem tudsz lépni, nem tudsz alkalmazkodni a helyzeten, vagy feladod ezt a párkapcsolatot, és úgy gondolod, hogy ebből úgysem lesz semmi. Az is lehet, hogy a ravasz róka jelenti a negatív érzelmeket, a félelmeket, bizonytalanságokat, de jelenthet egy hamis személyt is, például egy hamis barátnőt, vagy egy hamis kolléganőt, aki azt mondja neked, hát ne bízz meg benne, már olyan régóta nem jelentkezett, azt mondja, hogy dolgozik, meg sok a munkája, kevés az ideje. Ne hidd ezt el, biztos van egy nő az életében. Ő nem hűséges, és ez lehet egy hamis üzenet számodra. Ne hagyd, hogy mások befolyásoljanak téged. Itt látható a gyűrű, ő keresi veled a kapcsolatot, lehet, hogy megajándékoz téged egy ékszerrel, vagy lesz egy eljegyzés. Amit a gyűrű még jelenthet, ezek szerződések. Itt a madarak jelentik a könnyűséget, a nevetést, a vidámságot és a beszélgetést. Ez a férfi közeledik hozzád, kimutatja az érzelmeit és beszélni akar veled. Az ő jelenlegi helyzete itt látható a kulcs. Magabiztos. Tudja, hogy mit akar. Ezzel lezár valamit, kapcsolatokat, vagy a munkáját, vagy lezárja a félelmeket, a múltat, egy szűkös helyzetet, egyúttal kinyílik egy ajtó, ott kopogtat majd nálad, meg lesznek lehetőségek. Ha te egy hölgy vagy, akkor te állsz itt a középpontban, ő értékel téged, te vagy itt a királynő, látni akar téged, beszélni akar veled, közeledik hozzád, itt a hűség, tehát megbízhatsz benne. És ez volt az általános jóslás, amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád és jelentkeznél a csatornámra, köszönöm szépen! És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dende rám!